Mindenkinek hello! Most fogunk játszani Rivals-t. Ilyen Rivals. És itt van Zolika, játszik a barátom. De szólok, hogyha PvP-zni akartok ellenem, vagy ilyesmi, akkor ne őt agyoljátok, hanem engemet. Mert meg úgyis maximum már friendei vannak. Meg hát tegnap ma fogja visszakapni az akját, csak hát picit leblokkoltak az akját. Ó, itt a friendem. Akkor inkább most 2v2 lesz, de mindegy. Na, akkor lássuk csak az én friendem mennyire jól fog játszani. Na, amúgy igen, ő jó játszik. Nos, amúgy kinyitotta ki ma azt a kést. Én ma kinyitottam. Annyira jó. Most, jó. Ez most a fakázott. Nem értettem semmit. Hogy nem áll. Már ki is nyíltak. Sokáig lesz. Megöli. Nézzük. Szerintem nem fogok kinyírni. Na. De honnan van neki Kay? Vagy megvett a Kay? Hogy is hívják ott? Most. The Sniper Pixel Sniper. Pixel. Nem, mindegyik jó játszik. 400, 208 levelük. Ez egy csícs. És neki csícs. Hova repül? Gigi lenne. Csak ők túl jók. Gyere, tessék! Jó! Tesó! Ez vesztés persze! Nem azokhoz mentem be. Ez picike. Akkor menjünk egy gyors, egy V1-et szerintem. Így. Sajnos vesztettem. Ez nem annyira örültet engemet. Nem annyira. Mindegy. És akkor most azt fogjuk csinálni, hogy most mentek csávó egy V1-et. Nem érdekel. És mennyire hogy éljek. Sajnos nem nyertem. Én mentem random. Én random akarok, random. Nem veszem ellene az RPG-t, mert nekem nem kell az RPG. Semmire. Most úgy csinálok, mint egy noob. Pedig én egy 60 levelős ember vagyok. Ő meg egy 32-es.
Gránát. Ó, de szép! Hú, de szépen kinyírtam. Oké, ez easy lesz. Tesó. Nem tudok felugrani egy valamin. Ott van, ne. Jó. Jó, ki nem tudtam kinyírni. Hogy életem. Jó, nem tudtam megcsinálni. Fú, de loser vagyok. Nem kell. Jó, egy lövés kellett, hogy kinyírjam. Egyetlen egy lövés. Hol van? Hol van? Easy. Késsel megtettem. Egyszer találtam. Jó! Pá! Milyen szépen megy ez a kis gránát. Kösz, hogy felugrasztottad, nem kellett. Jó. Na most... Jó. Jó, ő feladja valaminek magát. De mindegy. Eltaláltam. És hogy úgy kell, értelem szépen. Nem tudom, hogy, de valahogy. Azt tudom, hol van most. Itt van ez. Oké, kinyírtam. Ui. Na, ennyi volt, srácok, a videó, szóval mindenkinek